Kellemes szép estét kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Live szombat esti YouTube adása, és mindjárt kiderül, hogy vonalban is vagyunk-e, de úgy tűnik, hogy igen. No, ez nagyon jó, akkor úgy tűnik, hogy most előszörre ment ezzel a streamelő szoftverrel, és a mai alkalommal egy teljesen új játékot hoztam nektek, mondhatni egy méltatlanul alulértékelt városépítő játékról van szó, méghozzá a High Rise Cityről, amelyről azt jeleztem én, hogy a City Skylines kihívója. Nos, ez nem teljesen igaz, mert hogy ez, hát mondjuk inkább így, hogy a City Skylines kis testvére. Tehát úgy lenne a City Skylines kihívója, hogyha ugyanakkora csapat állna a rendelkezésre, mint a City Skylines esetében, de mivel jóval kisebb a csapat, ezért jóval lassabban fejlesztik. Abban az értelemben azonban mégis igaz, ez az állítás, hogy a City Skylines kihívója, és ez magyarázza a kérdőjelet, hogy a City Skylines kihívója is lehet. Köszöntöm azt, aki újonnan csatlakozott a streamhez, és kérdezem, hogy minden hallható-e, látható-e, jól lehet-e hallni, hogyha csak egy okét küldesz, az is jó. Hello, how are you? The voice is okay. Hogyha ha angolról van szó, de szerintem akkor ez így rendben lesz. És akkor szépen beköszönünk, mert úgy illik. És mivel a csatorna 3 nyelvű, ezért üdvözlet mindenkinek, good evening y buenos noches. Oké, akkor szerintem kezdjük is el játszani, és válasszunk egy új térképet. Többfajta térkép közül lehet választani a világ számos pontján. Eredetileg csak egy térkép volt, de most már nagyon sok, hát 3-6-7 térkép, azért azzal el leszünk. Én még ezt a Rio de Janeiroit, ezt nem próbáltam ki. Alapvetően ez egy olyan játék, ami hát igazából a City Skylines és az Annónak a keveréke, ilyen értelemben nekünk kell gondoskodni az erőforrásokról, úgyhogy akkor szerintem kezdjük is, alapítsunk itt egy új várost, és ez ne New Amsterdam legyen akkor, hanem mondjuk New Hill, a Major pedig Andrew. Bakos. Remélhetőleg minden hallatszik. Szerintem lehet easy, normál, illetve hard módon is játszani. Most célozzuk meg az easy módot. Használni fogok tutorialt, de azért nem fogom túlzásba vinni a dolgot. Itt fog majd alattam megjelenni a képem alatt a tutorial. És akkor ezeket tulajdonképpen gyorsan le is lehet tudni, a kötelező dolgokat. És akkor tulajdonképpen szerintem nem is kell nekem tutorial, hanem elboldogolunk enélkül is. Nos. Akkor. Egyrésztről, ugye a szokásos módon utat kell elsőként építenünk, és gondoskodnunk kell majd a fáról, illetve a kőről is. Lehet látni, hogy abban már rögtön más, mint a City Skylines, hogy egyéb nyersanyagok is vannak, mint a pénz. Tehát van nekünk szerszámunk, ezzel fogjuk majd a különböző épületeket felépíteni, létrehozni. Ennek pótlásáról is majd egyszer csak gondoskodnunk kell. Van nekünk deszkánk,
illetve van nekünk ez az Insulation Material, ez tulajdonképpen az építkezéshez fog kelleni. Üdvözlet mindenkinek, köszönöm, hogyha beköszöntök és szóltok el, hogy minden hallható-e, rendben. Mert én úgy látom, hogy jó hallható, hogyha csak egy okét küldtök, akkor is ez nekem teljesen jó. A High Rise City-vel játszunk, amely a City Skylines-nak és az Anno sorozatnak egy bátor keveréke. Itt kell nekünk gondoskodni a különböző nyersanyagokról, úgyhogy elsőként kezdjük azzal, hogy a fáról gondoskodunk. Eddig már körülbelül 3 várost építettem, tehát van benne egy körülbelül 20 órám a játékban. Úgyhogy kezdjük is azzal, hogy lerakunk egy ilyen sawmill-t. Viszont ezt önmagában nem lesz elég nekünk lerakni, hanem kell nekünk egy olyan hely is, ahol be tudják gyűjteni majd a nyersanyagokat. Ahhoz pedig, de mindjárt jelezni is fogja egyébként, itt van ez a Haulage Company, elsőként ez a Local Haulage Company kell, ami arra fog szolgálni, hogy ezeket be tudjuk gyűjteni, ezeket a nyersanyagokat, illetve minden más nyersanyagot is. Ugye nem nagy meglepetést mondok azzal, hogy a fáról kell elsőként gondoskodni. Az elején elég komolyan mínuszban leszünk, aztán majd ez megváltozni fog, meg fog változni. A különböző szinteket ugyanúgy el lehet érni, mint a City Skylines 2-ben, de itt most annál trükkösebb a dolog, hogy a különböző társadalmi rétegekből kell, hogy elegendő mennyiségű embert szerezzünk, és akkor tudunk szintet lépni, amely egyben azt is fogja jelenteni, hogy új épületeket tudunk kioldani. Ezek a parkok például nem is régen, a parkolók nem is régen érhetőek el. Na, ez a halálom, ezt hagyjuk, igen, lehetne vezetni is az autót, de vezetni ezt nem igazán tudok. Itt már jelzi is ő, hogy mi a probléma, nincsen megoldva a szemétszállítás, 20-szal több ember kell, illetve, mivel sawmill-ről van szó, hiányzik a nyersanyag is. Nekünk tehát először egy ilyen small ledger kell, mondjuk leteszem ide, ez a 74%, ez már nem egy rossz történet, és kellenek nekünk emberek is, méghozzá ilyen craftsmanek. Megépítem az utat, most az egyszerűség kedvéért maradok ennél a négyzetrácsos megoldásnál, de természetesen már itt is lehet rendesen görbeutat építeni. Ezek jól fogyasztják az insulation-öket és az egyéb jóságokat. És nekünk, ami ide kell, egyébként tutorial se kell a játékhoz, mert mindig kijelzi, hogy mi kell neki. Ide például a szemetet kell megoldani. Méghozzá egy ilyen garbage dump, és először is egy local garbage collector, és akkor lehet garbage dumpot lerakni. Úgy is van. Igen, ez most jó ki is fogyott, de semmi probléma. Amint ezt elkezdik nekünk termelni, akkor lesz plank is, és utána meg lehet a többit is majd fölfejleszteni. Igen, szerencsére a víztoronyhoz, ahhoz nem kell semmilyen nyersanyag. Ez egy kis könnyítés a játékban. Valamint kell nekünk természetesen még energia. Ez legyen mondjuk, lehet itt a víztorony mellett. És ugyanúgy tanulnak ám a fiúk a City Skylines-tól, vagy a City Skylines 2 tanul tőlük.
kell nekünk egy ilyen substation, ez fogja majd letransformálni az energiát. Na most azt előre bocsájtom, hogy ezeknek a high voltage pylonoknak a meghúzása az eléggé macerás tud lenni. Ez még nem kiforrott. Van még egy-két ilyen bugos része a történetnek. De elvileg már meg kell, hogy legyen az energia, gyerekek. Csak még itt nem. Na várjál csak, megvan az energia, oké. Ezt át tudom pakolni? Aha, jó. Igen, erre mondtam, hogy nem teljesen tökéletes a dolog. Place high voltage pylons. Így is van. Csak vigyázni kell, hogy ne nagyon közelbe tegyük. Mondtam, ezt még lehet javítani. Na, nekünk most akkor deszka kéne, de 1000-rel. Mi a problémád? Missing resource. Ez már megvan. Jó. Pörgessük föl, és akkor mindjárt lesz nekünk deszkánk is. Eléggé hegyes dombos, ez már látszik. Jó, most elkezdték termelni a deszkát, és akkor ezek lesznek majd az alapjai a gazdaságunknak. A többivel még annyira nem kell foglalkozni, de előbb-utóbb mindenképpen kelleni fog. Arra gondoltam, hogy a mai alkalommal, hát mondjuk egy 6.-7. szintig talán el tudunk jutni, de ezt mindig mondom, aztán kiderül, hogy mindig túlzóak ezek az elképzelések, úgyhogy inkább most nem mondok semmit. Egyelőre mindenki boldog és elégedett, és már el is értük a következő szintet. Következő szinten elérhetőek az irodák, a gyümölcsfarmok, a agyagբánya, az, ami az agyagot feldolgozza és téglát csinál belőle, a közepes szélturbina, illetve a kicsi autóparkoló. Az autóparkolók majd az irodáknak fognak kelleni. Itt már nekik problémájuk is van, igen, nem tudnak hol vásárolni, illetve az egészségüggyel is gond van. Na jó, hát akkor csapassuk, és nézzük meg, hogy hogyan lehet ezt megoldani. Ez is kéne egyébként, meg igény az van is rá, akkor építkezzünk egy-két irodát. Itt ugye nem kammersálok vannak, hanem rögtön irodák, mert hogy a kereskedelmi negyedet, illetve a kereskedőket, azokat a szupermarketek, illetve a department store-ok fogják kiváltani. Ez szerintem egyébként nem egy rossz megoldás. A City Skylines 2-ben én kissé erőltetettnek érzem azt, hogy például annyi fajta, most mondok ilyet, bútor üzlet van. Úgyhogy ide lerakunk egy ilyen szupermarketet. Üdvözlet mindenkinek, aki újonnan kapcsolódik be a streambe. A High Rise City-vel játszunk, és a végére egy nagyon nagy város fogunk létrehozni, de ezek még ugye a kezdeti lépések. Lerakunk ide egy szupermarketet, és akkor, hogyha ez fölépül, akkor már itt ezzel elégedettek lesznek, még meg kell oldani az egészségügyet is. Egyébként meglepő, de már is pozitívban van a pénzünk, ami tök jó. Általában nem szoktam ilyen hamar pozitívba lenni. Fánk viszont most megint nincsen. Nem baj, termeljétek gyorsabban, és lehet, hogy én még ide föl fogok húzni még egy favágót. Nem tudom, hallatszik-e, de szerintem hallatszik, mert én is hallom, hogy mennyire kellemes zenéje van a játéknak, olyan tipikus, modern, városépítős.
Na kérem szépen, itt van Building Materials, Small Larger, később majd Medium Larger-t is lehet építeni, a közepes favágót. Most egyelőre megelégszünk ennyivel, és neked pedig mi kéne? Ó, fogyasztói... Tehát kellenek áruk, helyzetig nem így volt, hogy kellettek bele áruk, magától bepakolta, nem baj, megoldjuk, mert mindent is megoldunk. Az biztos, hogy nekik még kell egészségügy, ez itt lesz majd a service-nél, de service-t még nem tudunk, az a következő szint lesz. Jó, mire van igény? Még irodára, az látszik, viszont most nincsen fánk, deszkánk, úgyhogy az pörögjön fölfele a deszka. Ez egy olyan játék, ami a City Skylines-nak és az Anno-nak a keveréke, nagyon-nagyon sok nyersanyag lesz majd, az üvegtől kezdve a cementen át, és elég sok mindenre kell gondolni. Bonyolultabb szerintem, mint a CS2 bizonyos szempontból, már az áruk megszervezése szempontjából, ugyanakkor egyszerűbb, mint a Workers and Resources Soviet Republic. Hát mondjuk annál bonyolultabbat nehéz is lenne. És csak így magunk között mondtam. Jó, jöhet a további irodás rész. Ezzel jó meg is ettük a téglát? Nem tégla, de tégla is kell. Akkor viszont az azt jelenti, hogy nem fogjuk megúszni azt, hogy ne legyen egy agyagbányánk. És mekkora mázli van, pont itt ráépítkeztem, de ez nem akkora para, mert ide le tudom rakni az agyagbányát. És hát mondjuk így, ez így hülyén néz ki, mondjuk így be tudjuk ezt tenni. És igen, kell neked, mi kell neked? Víz is és áram is. Na jó, akkor a víz az egyszerűbb történet. Nem úgy van, mint a CS2-ben, sajnos, ezeket mindenhol be kell kötni. Tehát ez a CS1-ből viszont ismerős lehet. A másik dolog pedig az áram. Az áramot pedig akkor úgy fogjuk tudni megoldani, hogy szintén ide is jön egy ilyen electrical substation. Igen, mert ide már pont nem ér el. Na, hogy a bőr hűljön rád. Nem baj. Na, cicám, hogy fogom én ezt kapcsolni? Így. Nem annyira vagyok kibékülve ezzel a kapcsolásos dologgal. De azért valamilyen szinten ez működni tud. Igen. És... de most már jónak kéne lennie. Most már jó. Csak kicsit késleltetve jelezte a kis drága, hogy mi a helyzet. Az akkor csak az lehet a probléma, ha ez itt nem csatlakozik. Na várjál. Jó. Hadd nézzelek. Építünk még egyet, mert úgyis van mit a tejbe aprítanunk, meg úgyis kelleni fog majd.
Szerintem ezt majd egy újabb frissítéssel orvosolják. Az másik kérdés, hogy itt azért viszont elég lassan jönnek a frissítések. Tehát úgy kb. Mondjuk úgy pár havonta számíthatunk egyre. Mert hogy kisebb a csapat, akik ezt fejlesztik. Az ott már csatlakozik. És itt mi a helyzet? Szerintem lerombolom, újjáépítem és jó lesz. Vagy akár lehetne teljesen is lerombolni. Na, meglátjuk mindjárt. Jó. Kifogyóban van a gyümölcs és a zöldség is, ami azt jelenti, hogy gyümölcs és zöldség farmot is kell. Te kezdesz engem itten idegesíteni, nem kicsit, hanem nagyon. Na várjál. Azt mondja, hogy na, akkor most még egyszer végigolvassuk, mert lehet, hogy egyébként ez sima small font, akkor lehet, hogy ezt le se kell transformálni. Az elképzelhető, hogy nem kellett transformálni. Jó, de most úgy látom, hogy minden rendben van. Úgy hirtelen minden rendben lett. Rendben, akkor, és el is kezdett lejjebb menni a pénzünk, akkor jöhet a gyümölcs, illetve a zöldségfarm, illetve előtte nekik szükségük lesz parkolókra. A parkolók pedig úgy fognak kinézni, hogy a transportationen belül van, nem az irodán belül van. Office. Na, hol vannak ezek a parkolók? Igen, ez mindig egy édes dolog szokott lenni, ezt mindig megkeresni, de itt lesz Office. Igen, itt van Small Car Park. Ezt lerakjuk, illetve a következő szinten már le lehet majd rakni ilyen kantint is, ami gyakorlatilag az ebédlőt fogja jelenteni. Közben ők itt már szomorkodnak, ami azt jelenti, hogy extrém sebességgel kéne nekünk ilyen zöldség és gyümölcsfarmokat létrehozni. Ide majd jöhet egy híd, és ez ugye a bevételünkön, pontosabban a profitunkon is meglátszik, mert elkezdett bezuhanni. Ide fogom lerakni a farmot, méghozzá itt lesz az industry, és akkor jöhet egy ilyen vegetable farm. Ezt egyébként úgy kell kijelölni, hogy magát az utat lehet, pontosabban így körülveszem, és akkor így lehet. Vegetable farm egyszer. Úgy is ki lehetne elvileg, hogy magát az utat jelölöd ki, de valahogyan mégsem szokott ez működni. Jó, ide jöhet egy halászat. És akkor ez a nagyobb rész pedig tökéletes lesz majd egy gyümölcsfarmnak. Mi kell neked? Hát úgy minden is. Hauler is kell, és víz is kell. Igen, ez a hauler, ez olyan, hogy ezt úgy mindenhova le kell rakni.
kb. Most nem pörgettem, amíg ennyire csehül állunk a profit szempontjából, utána pedig akkor már majd meg fogom ezt tenni. Tehát jöhet a hauler. Itt. Azt szépen el fogja szállítani a termékeket. Most már ez megvan, és 50-nel több emberre van szükségünk. Akkor az mehet is. Csak most meg az insulation material fogyott ki, de nem baj, azt is pótoljuk. Hát ez innentől kezdve ilyen ám. És ezt is ugyanúgy kell majd lerakni, ezt a hemp farmot, mint a többit, tehát így egy ilyen kockán belül. Próbáljuk meg ezt úgy lerakni, hogy majd ki is tudjunk alakítani valami belvárosszerűséget előbb-utóbb. Tehát ez azt jelenti, hogy ne nagyon építsük a belvárosba az ipari létesítményeket. Jó, most jöhet ez, ami az építkezésért felel. Most pörgetjük. Még 20-szal több emberre van szükség, de ez meg lesz előbb-utóbb. Itt még nekik az a hasfájásuk, hogy szintén munkáskézre van szükség. El kéne kezdeni termelni, de nagyon-nagyon gyorsan. Baj, akkor addig lezárom. Menjetek csak szépen ide, igen, mert hogy ez kell ahhoz, hogy több ember legyen, és a több ember pedig ahhoz fog kelleni, hogy mindent be tudjunk tölteni szépen. És még annak ellenére is boldogok, hogy zöldségük és gyümölcsük az nincsen. Nos. Jó, most már még 3-mal több dolgozó kell, de most már elkezdték ezt termelni. A pénzünk meg majd valamikor jó is lesz. Egyébként addig ráközelítek, látszik, hogy egy elég igényes kidolgozás, hogy valahogyan a grafika a City Skylines 1 és a City Skylines 2 között található. Aha, most már megjött a hemp. Beszállítják, és akkor lehet tovább építkezni. Onnantól kezdve még több dolgozó lesz, onnantól kezdve még gyorsabban termeljük a hempet, és így tovább. Már egyébként el is kezdett csökkenni a veszteségünk, és elkezdett nőni a lakosság szám is. Ha 1400 craftsman-t elérjük, ők a craftsmanek, az egyszerű munkás gyerekek, akkor szintet tudunk lépni. Utána viszont már nem csak munkásokkal lehet majd szintet lépni. Én egyébként úgy látom, hogy itt, hogyha beépítek egy utat, akkor gyorsabban tudják oda szállítani. Ez a része nem úgy működik, mint az annóban, hogy bárhová oda tudják szállítani, ott kell, hogy a közelben legyen a raktár, csak úgy működik ez a dolog. Viszont abból a szempontból viszont megengedőbb a játék, hogy nem kell, hogy minden az út mellett legyen. Ez nem egy rossz megoldás szerintem. Ők most azért problémáznak, mert
nincsen zöldség és nincsen gyümölcs, ezt mindjárt megoldjuk, mind a zöldséget, mind pedig a gyümölcsöt. És remélem, hogy jót is építettem, igen, zöldség, gyümölcs. Innentől kezdve már mindjárt vidámabbak lesznek, ami azt jelenti, hogy ez majd az adóbevételekbe is remélhetőleg meg fog mutatkozni. Mondjuk azért elég sok pénzünk van, de azért nem árt óvatosnak lenni. Jó, most már elkezdtek boldogok lenni. Itt van egyébként az, hogy az elégedettségben mekkora szerepet játszik az, hogy ez van vagy nincsen. Ezek elemiek, tehát az, hogy legyen áram, víz, illetve a szemetet elszállítsák, és még a hal is, és a nagyon nagy, tehát az nyilván kisebb, mint az elemi, hogy legyen zöldség, illetve elegendő gyümölcs, illetve az egészségügy is, majd mindjárt arról is fogunk gondoskodni. Ez, nem árulok zsákba macskát, nem feltétlenül arról szól, hogy olyan értelemben szép várost építsünk, közben sikerült szintet lépnünk, és igen, felhívnám a figyelmet, hogy itt van a templom is, ami City Skylines 2-ben még nem sikerült, hogy legyen. Ujjajajajaj, itt valami nagy csúnyasság van. Mi van? Ja, igen, most hirtelen rendőrség és tűzoltóság is kell. Jó. Azt mondja, hogy... Jaj, hol vagy te? Supply. Egyszer tűzoltóság, az még fontosabb, mint a rendőrség, de a rendőrség is fontos. Egymás mellé le is lehet őket rakni. Fölépül. Mindent ilyen eléggé plastikusan tud jelezni. Jó, nektek mi kell? Office. Még ember. Jó, megoldjuk. Megoldjuk. Most már még mindig csak craftsmaneket lehet építeni. Szóval ez a játék ez nem feltétlenül arról szól, hogy te szép várost építsz, hanem itt inkább a tömeg fogja megmutatni a városnak a szépségét. Természetesen vannak dekorációs elemek, azokat majd meg fogom mutatni, de ez egy ilyen klasszikus, majdhogy nem azt mondom, hogy 2D-s városépítő játék. Ide nem is építenék be kis házakat, mert ez majd jobb lesz a nagyobbaknak. Közben szépen alakul már a profitunk, ugye, hogyha minden feltételt meg tudsz teremteni, ugyanúgy egyébként, mint az anno 1800-ba, akkor az bizony pénz szempontjából is jelentkezik. Akkor ez azt jelenti, hogy megérdemelnek még pár extra szolgáltatást. New Hill lakosai. Egyrésztről a templomot, ilyen kicsi templom van, akár ide is le lehet rakni. Másrésztről pedig akkor jöhet az egészségügy, ez pedig ez a Dr. Surgery. Így ide. Már jelezte is, hogy probléma van a hal mennyiségével. Jöhet akkor a következő. Most viszont a nyersanyagaink már elég szépen alakulnak. A következő, ami kelleni fog, hát mitől boldog az ember, ugye ez az anno 1800-ban is így volt, hát a piától. Úgyhogy akkor kukoricafarm, illetve az ebből készülő párlat.
ide remekül el fog férni a kukorica farm. Remélem is, hogy nem építek el semmilyen nyersanyagot. Ezeket majd mind meg lehet vásárolni. Igazából egyet már ki is terjeszkedhetünk, mert van rá pénzünk. És a kukorica farm az itt található egyszer, és ide mellé nyugodtan ezt le lehet tenni. Az egy picikét zavaró dolog, hogy ezeknek ilyen hatósugaruk van, tehát ezen kívül itt már kell építeni az újabb rendőrséget, illetve tűzoltóságot, ami mondanom sem kell extra fenntartási költségeket fog jelenteni. De jól van, akkor hát építsük. Víz. Azt mondja, hogy nem növekszik a népességünk. Hát persze, hogy nem növekszik, mert nem jelöltem ki újabb épületeket. De csak tessék várni, mindjárt kijelölöm őket. Már van nyersanyagunk. És úgy látom, hogy másra nincs is kereslet, csak erre. Na. Ugye, hogy ugye? Már mindjárt föl is épül. Elértük a következő szintet, és bizonyos időközönként adni szokott nekünk ilyen küldetéseket, amiket lehet teljesíteni. Például most az, hogy fejlesszük föl a halászatot. Itt már parkok, játszótér, kerti eszközöknek a gyára is elérhető. Nem tudom, hogy ezt pontosan hogy hívják, de teljesen mindegy. Bank, a kantin, amiről már szó volt. Ugye ez az, amivel majd az irodistákat lehet etetni, illetve kielégíteni. Mit is építsünk először? Nézzük meg ezt, hogy hogyan lehet itt ezt felfejleszteni. Mi kell hozzá, hogy felfejlesztessük? Szerintem majd valamilyen fajta kutatás. Illetve, ez van, nem, megvan. Bocs. Az van, hogy építsünk egy újabb gyümölcsöst, és akkor fölfejleszti automatikusan a halászatot. Jó, akkor építsünk egy újabb gyümölcsöst, mondjuk ide el fog férni. Akkor ez egy ilyen mezőgazdasági agrárrész lesz, és akkor majd itt fog kialakulni a városiasabb terület. Szerintem ezzel a játékkal egyébként simán el lehet lenni egészen sok órát is. Szintén ez a lassan kibontakozó, de a tömeges városépítésről szól, de azért lehet benne szépeket is csinálni. Most sikerült ezt elérni. És új épületet értünk el, méghozzá a 2-es szintű halászatot, és akkor ezt rögtön föl is tudjuk fejleszteni. Profitunk az egészen szép. Megnézzük, hogy mire vágynának. Hát piára. Miért nem jön még a pia? Mi kell neked? Hiányzik a kukorica, de már termesztik a kukoricát, tehát előbb-utóbb akkor be fogják rakni ide. Ilyen kellemes bácsi alá a narrátor, kellemes hangja van, megint probléma van a zöldséggel. Ez egyébként nem mondom a játéknak egy idegesítő része, hogy mindenből mindig egyre több kell. Ide lepakolok egy zöldségfarmot. És majd itt lesz az a fajta dolog, ami már kész termékeket, kész árukat fog
termelni, ehhez kelleni fog nekünk zöldséghal, illetve, hogyha jól látom, még liszt is, de akkor a lisztet azt szerintem még nem tudjuk előállítani. Amire nagyon szükség lesz majd, az a szerszámok, de a szerszámokat lehet, hogy az elején importálni fogjuk. Aha, ezért nem tudott termelni. Na, igen, majd ezt is javítják egy patch-el. Ahogyan mondani szoktam, majd mindent is javítanak egy patch-el. Jaj. Elhelyezkedik az ember, meg behajtogatja magát. Megfelelően. Múltkor egyébként voltunk a Corvinus Caféba. Hát... az egy dolog, hogy finomak a koktélok. Úgy tűnik, hogy kell még egy Water Tower. Na hát ide simán melléje. Az egy dolog, hogy finomak a koktélok a Corvinus Caféba, ez egy másik dolog, hogy úgy kellett behajtogatni magam az ilyen ülésekbe. Tudjátok, amikor sem az asztal nem mozdítható, sem a szék. Na, ez eléggé borzasztó volt, pláne kétoldalú részleges izomszakadás után. Úgyhogy utána egy 2-3 napig bizony fájt a lábam. Így. Na. Még ezt is össze kéne kötni. Pedig itt megy el alatta, fölötte. És mégsem. Most már ez oké? Minden oké, jó. Oké. Menjünk tovább, a pénzünk már nagyon szép. Ebből a szempontból, hogyha odafigyeltek, hogy mindig mindenük meglegyen a lakosoknak, akkor ez nem egy nagyon bonyolult játék, már a pénz szempontjából, viszont mivel egyre több nyersanyag lesz, ezért egyre bonyolodik majd a dolog. Viszont az nagyon tetszik ebben a játékban, hogy mindennek van kötött helye, pont ebből következően, tehát egy teljesen más szemléletet kíván, mint a City Skylines, szóval tulajdonképpen szabadon építkezhetsz bárhová is. Jó. Szélesítsük ki az utat, ha tudjuk. Ezt pedig úgy fogjuk tudni, hogy itt van ez az upgrade, és akkor ilyen nagyon egyszerűen megoldható, nem kell ráhúzni, mint mondjuk a City Life-ban. Meg lehet változtatni. Fill the road grid. Igen, ez abszolút mehet 2x2 sávossá végig. És szerintem ez a Russell Avenue is, mert akkor ez lesz így első körben a főutca. Ez csak pénzbe kerül. 10.000 fölötti a profitunk. Oké. Nos, lehet most már ilyet is építeni, ez pedig a dolgozó emberek zónáját jelenti, gyakorlatilag egyszerűbb, hogy ezt úgy fogalmazzuk meg, hogy ez lesz a medium residentál. Ezt nem fogja tudni összekötni, de annyi baj legyen, ettől függetlenül elkezdek ide építkezni. Ugye mondtam, hogy ő nem annyira szigorú az utakkal kapcsolatosan, mint a City Skylines, viszont kifogyott az elektromos ára, mert most már sok mindent lehetne építeni, de talán maradjunk
úgy első körben a naperőműnél. Maradjunk ennél a tiszta energiánál. Itt nem fogok tudni, bár, hát ha nagyon akarnék, de még úgy sem. Akkor ezt nem is erőltettem. Mert ide minek? Jó. Ó! Igen. A violinkulcsnak a párja, a basszuskulcs. Sikerült ezt lerombolnom. Nagyon ügyesen. Jó, most már ez fölépült. Most van energia, elvileg. El is tűnt ez a villám. És nézzük, mi kell nekik. Igen, nekik már több minden kell. Bútor, póló és fűszerek. Kezdjük akkor talán a bútorral, mert ahhoz fa, illetve fapalánk fog kelleni. Ezt itt fogjuk megtalálni az Industry-nál. Jöhet egy ilyen bútorgyár. Ezt lerakjuk. Sőt, ehhez úgy látom, hogy lehet, hogy sima fa is elég. Akkor az nagyon jó, viszont akkor a sima fából akkor jöhet még több. Olyan helyre kéne, ahol lehetőleg 100%-os a lefedettség. Mondjuk itt. És még ezt meghosszabbítjuk. Itt már be is megy egy alagútba a történet, akkor itt jöhet, itt körülbelül közel 100%-os, ebből rögtön kettőt is lerakok akkor. Hello, szia Huba, hogy vagy? High Rise City, a City Skylines-nak a kis testvére. Megint egy városépítő itt a csatornán. No, és akkor profit az egész szépen megvan, már elkezdett jönni a bútor, kellenek nekünk fűszerek, illetve ruha. Ruhagyuri. A ruhához textil kell, a textil, illetve festék, a textilhez pedig birkafarm. Hallottál már erről a játékról? Egyszer. Meg még egyszer. Jó. Csak ez a fránya bekötés mindig, ez idegesítő. Különösen, hogy a CS2-ben már más szoktunk meg. Jó, megvan. És elvileg, igen, itt vannak a birkák. Akkor ezt nem építem el. Vagy mik ezek? Birkák. Ez egy városépítő játék, hasonló, mint a City Skylines, de csak az épületek szempontjából. Igazából City Skylines és az Annónak a keveréke, neked kell minden nyersanyagot megteremteni, ezért izgalmas szerintem. Most építünk is rögtön még egy. Ilyen farmot, de ezt csak úgy fogjuk tudni, hogyha ezt itt
lehatárolom, mert ez a szállításért fog felelni, és akkor most jöhet ez. És szerintem egyébként egészen szép, tehát látványos épületek vannak benne, később majd még látványosabbak lesznek. Ez az egyetlen, ami a problémám, hogy mindent így egyenként be kell kötni. Ez nem annyira jó. No access to power grid. Ja, persze, mert hogy neked most arra lenne szükséged, hogy itt szépen... Igen, mert ide már nem fog elférni, de most már jó. Oké. Eltart egy ideig, amíg érzékeli, hogy ott elektromos áram és víz van. És nem is mindig fog ez menni. Úgyhogy ez a rész, ami még simán majd fejleszthető. Tudod, mit lerakok ide egy nagy szélturbinát. Meg az jó lenne, hogyha megjelennének ezek a föld alatti kábelek, hogy ne kelljen mindent így építeni. Egyébként itt keresztül lehet húzni, ha nagyon akarom, csak ez így retek ronda lesz, de hát... most már nem tudok mi vele mit csinálni. Próbáljuk meg ezt így, hát ha... Köszönöm szépen, jól. Hát ma is dolgoztam, úgyhogy ez már csak a levezetés, hogy még csinálok egy ilyen tartalmat. Úgyhogy most úgy gondoltam, hogy ezt is megmutatom. Na ez így nem lesz jó, ezt újra gondoljuk tökéletesen. Ez így nem lesz működőképes, gyerekek. Áthelyezem máshová ezt a fránya. Mi volt ez? Zöldségfarm. Mi kell nektek? Póló. Textil az már van, az egyszer oké. Pontosabban nem, textil még nincsen. Csak a birkák vannak. És ide kéne valahonnét festék. És majd lehet építeni. Milyen streamek lesznek még? A Twitch-en követsz? Andrew City Live-on tudod megtalálni ugyanúgy. Ott például csütörtökön lesz egy City Skylines 2 már az új német épületekkel. Remélem, hogy jók lesznek azok az épületek. Tervezek majd még Memoriapolis-t, mert annak nagy sikere volt, ott több mint 1000-es megtekintése volt. Engem is meglepett, hogy ennyien kíváncsiak voltak. És hát lehet, hogy lesz Planet Zoo is akkor, mert tudom, hogy te meg azt szereted. De szerintem az, hogyha lesz akkor a Twitch-en, illetve a Twitch-en van még egy Planet Coaster 2 is, ott elbénázgattam egy kicsit csütörtökön, de majd szerintem fogok még olyan tartalmat csinálni, csak először jobban képbe jövök arról a játékról. Építünk egy ilyen small ledgert, és akkor már föl is tudjuk fejleszteni a zöldségfarmokat, ami által ő nekünk már is többet fog termelni. Ez a zöldség, gyümölcs, hal, ez ilyen nagyon-nagyon elemi dolog. Ez nagyon elemi dolog, hogy legyen. Úgy látom, hogy itt meg majd a szemétte, nem. Az rendben van, nincsen szórakoztatási lehetőségük. Ami pedig
itt lesz majd valahol. Az a turizmus lesz, itt a szórakoztatási lehetőség, le lehet már rakni egy parkot, ezt tegyük is meg, mondjuk így ide. És le lehet rakni egy játszóteret, ezt is megtesszük ide, bár nekik nem kell játszótér, amúgy. És ide pedig, hogy ne legyen olyan egyszerű az életünk, már különböző kerti szerszámok is kellenek, amihez meg kerti szerszámgyár kell. Kerti szerszámgyár ide, és a kerti szerszámgyárhoz pedig csak fa kell szerencsére, tehát itt még a fémet sem követeli meg, hál' Istennek a játék. Építsünk több irodát, és már lehetne egyébként fejlettebb irodákat is. Szerintem ide be tudunk terjeszkedni, ugye első körbe, és jöhetnek majd a fejlettebb irodák is. A következő szinthez már elértük a szükséges munkásmennyiséget, és 1800 ilyen alkalmazottat kell elérnünk. Gyakorlatilag ez az, aki a medium rezidentálokba, tehát ezekben az apartmanokba lakik. És akkor ezekből is jöhetnek. Így azért szeretem ezt a játékot, mert kicsit kötöttebb a terjeszkedésre, mint a City Skylines-nak. Jelenleg azt hiszem, hogy 25 euróért lehet talán megvenni a Steam-en, de folyamatosan fejlesztik. Igaz ugyan, hogy csak ilyen pár havonta kap fejlesztést, de már van 2 DLC-je is, mind a 2 meg is van. Az egyik az a Metros and Planes, ami metrókat és repülőgépeket, illetve repülőteret fog adni számunkra, a másik pedig a Vacation, az most jött ki augusztusban, az pedig a különböző hoteleket fogja jelenteni, viszont nem alapszinten lehet a hoteleket kioldani. Következő. És akkor nézzük a következőt. Ez a következő szint, ez abból a szempontból egy nagyobb fejlődés, hogy most már megjelennek az úgynevezett kutatási pontok is, amiket felhasználva egyre szebbé és jobbá tudjuk majd csiszolni a kis városunkat, meg lehet növelni mindennek a hatékonyságát. Megpróbálok ide pár nagyobb irodát betenni, hát mondjuk ide. Nézzük meg, hogy mi fog történni. Erre ugyan nincsen túlságosan nagy kereslet, ide meg pedig jöhet majd a többi, csak megint kifogyott. Ez az insulation material. És most már pedig vasat is lehet majd bányászni. Itt a deposit. Részben ráépítettem a kukorica farmot, de az nem akkora probléma. Egyébként látszik, hogy most már, hogy mondjuk negyedszerre játszom, most már sikerült kitanulni azt, hogy tényleg az a legfontosabb, hogy kielégítsük a lakosok, illetve az irodisták igényeit. Andrew City Life néven találod meg. És ott is hetente van egy játék. Általában még ezekben a novemberi időszakokban is. Your planning and foresight are amazing. Governments are rewarding your progress with the research center, perhaps our most powerful tool.
Na, Due to the ongoing hova crises tűnt in az the egere? world, Itt we van. have the best scientists and engineers at our disposal. Look at the research areas at your leisure and decide which research is the best choice for your city. We don't have time for failure anymore. Hova tűnt az egerem? Jaj, jaj, jaj. Gondok vannak a rendszerben? Úgy tűnik. Na várjunk. Ó, Istenem! Szépsége az élőadásnak, hogy valami megakadt. Nem baj. Jó. Csak be kellett nyomni a feladatkezelőt. Jó, akkor így meg vagyunk. Egy kicsit már paráztam, hogy újra kell indítani a játékot, na azzal sincsen semmi probléma. Kifogyott a halacska, úgyhogy akkor még egy jöhet belőle. Itt a kajánál van. És Q-val kell. Q-val kell? Itt van. Csak oda kellett volna nézni. Ennel kell forgatni. Egy, meg még egy. Ebből nem árt, hogyha minél több van, és ezeket már fejleszteni is tudjuk. És a nagy izgalom hevében, hogy lefagyott majdnem a dolog, elfelejtettem azt megemlíteni, hogy most jönnek a kutatások. A kutatások pedig úgy fognak kinézni, hogy építeni kell egy ilyen research labet, research központot. Itt lesz ez az adminisztrációnál, igen, ez a research center. Na most ezzel az a probléma, hogy ugye ehhez szerszám kell, ami már nagyon nincsen, és nem is tudunk készíteni, de most már tudunk készíteni, nagyon jó. Akkor viszont nem kell importálni. Akkor ezt ide lerakjuk szépen. Amint lesz nekünk, ugye már van nekünk vasércünk, a vasércből kell, hogy csináljanak rendes vasat. Máshogy nem nagyon tudom mondani, te ezt a vas öntvényt. Viszont ehhez meg szén is kell, hogy minden szép és jó legyen. Akkor lehet, hogy mindent át fogok ide pakolni. Gyere csak! Így. Jó van, nem kell rohannunk. 11 000-es pénzelmet pláne nem. Illetve itt van az, ami... Ez az anno 1800-ból már ismerős lehet, hogy faszenet állít elő. Igen, tehát a fát elégett, és ebből lesz a faszén. Addig viszont lehet, hogy be fogok szerezni a kikötőn keresztül némi nyersanyagot. Kikötőt ide le tudjuk rakni. Igen, és a Twitch-en is Andrew City Life néven találtok meg. Ott is hetente egy-egy újabb játékot mutatok be, illetve hát van, amikor valami régebbit, amit már folytatunk, például mondjuk a Surviving Mars, az már 4 részt megélt, és szerintem lesz neki 5. része is. Mondjuk a Surviving Marssal az a probléma, hogy néha magam is csak kapkodom a fejemet, amikor hónapok után újra előveszem játszani, hogy most ez hogy is volt itt. No, nektek mi az, ami kell? Egyelőre még a nyersanyagok hiányoznak, de ezeket mindjárt meg fogják oldani, amennyiben ezt itt szíveskednek kitermelni. Lehet, hogy egyébként ebből még egyet is lehetne. Ide el fog ez férni. És rendelünk szerszámokat, ezt itt fogjuk tudni megtenni a trade menünél,
itt pedig a szerszámok. Hát 1600-ba kerül egy, úgyhogy nem 2 fillér, de mondjuk rendelünk bele egy 20-at, az 32 000 pénz. Sőt, még akár többet is rendelhetnénk. És van, amit meg el lehet adni, tehát például mondjuk a fapalánkot, azzal tökig vagyunk, azt el lehetne adni. Oksa. Mindjárt 1 millió fölött vagyunk, jó, az még nem annyira mindjárt, és nekem ide még festék kéne. A festéket is meg tudjuk rendelni, 320-ba kerül, abból akkor rögtön berendelek 100-at. Amint végig megy ez a csík, és elég gyakran jön szerencsére a hajó, akkor le is vonja a pénzt, ami szükséges. Ahhoz, hogy az adott terméket megvegyük, és mindjárt be is fogják szállítani. Onnantól kezdve pólókat is fogunk tudni gyártani, a pólók pedig majd nektek fognak kelleni, és még lehetne, hogy még jobban tudjuk tupírozni a bevételünket a fűszer. De a fűszert is meg kell rendelni. Jó, akkor rendeljünk fűszert. Ez egyébként szintén úgy működik, mint az annó 1800, vagy beállítom, hogy mondjuk 50 darab paprikát szeretnék, és akkor föltölti a készletet addig, hogy 50 paprikám legyen. Most például a szerszámból egyet se használtuk. Igen, hallottam már róla, mondjuk lehet, te nem szeretnéd, hogy én elkezdenék autót vezetni, mert én nem tudok, tehát az nagyon béna lennék. Kell nekünk még, hogy tudjon működni ez a... Ship Farm, még további iroda. Na, akkor toljuk. Ide nyugodtan. Euro Truck Simulator, tudom, hogy miről van szó, igen. Ha szimulátor, akkor mondjuk villamos vezetnék, ha tudnék. És, ja igen, amit még akartam mutatni, hogy vannak különböző dekorációk, itt pont ez a kicsi sáv, ez arra jó, hogy ezeket le lehet tenni, és amikor én mondtam, hogy hát a City Skylines-nak a kihívója lehet, akkor erre gondoltam, hogy itt már helyből több 100 prop benne van a játékban. De a legkülönfélébbek, tehát az antennák, a kerti bútorok, a különböző padok, ezzel az ilyen kicsi sávokat nyugodtan lehet díszíteni, meg hát persze a nagyobb sávokat is. Igen, az kamionos játék. Az Euro Truck Simulator, ezt tudom. Le lehet tenni a tikot is. Na szegény tik, hát te itt lehet, hogy előbb-utóbb levágnak, azt levesbe végzed. Pavilon. És még ezt lehet cifrázni, nagyon sok fajta van. Azt ismerem, a Microsoft Flight Simulator-t, az egy nagyon klasszikus játék, hát az már 2000-es években volt. Bicikli. Bözsi. Illetve hát ez a forgalom akadályjelző tábla, de mi ezt úgy hívtuk, hogy bözsi. Kicsit távolabb megyek, mert én is kezdek már megsüketülni a forgalom zajától. Lehet, még azt meggondoljuk. Ugye elsősorban ez a csatorna azért gazdasági, stratégiai játékokkal foglalkozik, közben lerakjuk egy trambulint. Tudod mit, ha egyszer sikerül elérni az 500 feliratkozót, akkor csinálok valami olyat, ami nagyon kimegy a komfortzónámból. Például az ilyen Microsoft Flight Simulator, vagy az Euro Truck Simulator. Ez például ilyen életmentős széknek tűnik.
Jó, még lerakok egy-két ilyen epres történetet, egészen korrekten le lehet ezt rakni egyébként, tehát nagyon szépen lehet vele dekorálni. Vannak a különböző táblák, antenna, de ugye az antennát azt akár elvileg, ha nagyon akarom, nem úgy látom még csak a földre, pedig már mondtam volna, hogy megvalósították az energiamódot, de lehet, hogy ezt lehet föl vinni. Na várjunk, csak change object mode, delete remove select, nem, ezt nem lehet. Na, még egy-két ilyen nyugágy, és azt hiszem, hogy ezt ennel lehet forgatni, nem ezt, de na, most akkor ez így marad, is kész. És egyébként, hogyha akarjuk, akkor lehet, na még egyszer, lehet például különböző, akár így ilyen hatalmas nagy izét is lerakhatnék, de most nem fogok. Különböző járműveket lerakni, jó? Így néz ki akkor a dekorálás, szerintem egészen jól megoldották, és tényleg egészen sok dolog van, ami közül lehet választani. Ezt lehet följebb fejleszteni. És elkezdett csökkenni megint a népességünk. Itt neki pedig az a baja, hogy túlságosan magas a légszennyezettség, akkor ezek szerint erre fújja a füstöt a szél. Jó, építsük meg a Research Lab-et. Ez a speciális épületek között található. Research Center, egészen pontosan. Azt hiszem talán, hogy ez egy pozitív dolgot jelent, hogyha ide tudjuk mellé rakni. Közben pedig akkor terjeszkedjünk is, amennyire tudunk. Itt már építem vegyesen. Bár igazából most már employee kell nekünk. Én úgy látom, hogy a téglából van kevés. És itt is vannak komolyabb problémák. Tele van a raktár. Akkor építsünk raktárat is. Haulage Company, ez pedig a Logisticnél lesz. Supply. Na, hol vagy te raktár? Hol vagy te? Itt van ez a Regional Haulage Company. Itt van. Nem mindent olyan könnyű megtalálni. Egy Medium Warehouse ide lekerülhet. Innentől kezdve ide be tudják szállítani a cuccokat, és akkor nem lesz fennakadás a termelésben. No, itt van a kutatási tábla. A különböző elért teljesítmények nyomán lehet először begyűjteni a kutatási pontokat, mert elég sokat tudtuk begyűjteni, és aztán ezeket lehet elkölteni. Például mondjuk ilyenre, hogy mondjuk csökkentsük majd a különböző felhasznált energiát a szállítóautóknál, de innét kell kezdeni. Például az intelligens jelzőlámpák hosszan kell megnyomni, és akkor ki is tudom oldani, vagy az útkarbantartás. Érdemes azért ezt taktikusan felhasználni. Például farmoknak lehet növelni a kapacitását, a termelését, illetve a halászatnak is lehet ezt növelni. Tudunk több fát termelni, és amire még talán szükség lehet, ezt pedig akkor tudjuk kioldani, hogyha minden egyes kutatási részből legalább 2-t kioldottunk. Jó, ez a busszal kapcsolatos trade capacity talán nem kell.
ez viszont lehet, hogy az utaknak a hatósugara megnövekedjen. Ez nem is rossz. Közben úgy tűnik, hogy megint kelleni fog nekünk víz. Ez elég drága lenne, akkor inkább maradjunk a nagy víztoronynál. Igazából le lehet rakni ide egybe is. Ettől függetlenül be kell kötni, de mindegy. Ez meg lesz, és még rengeteg irodára van szükségünk. Na jó, akkor csapassuk. Meg rengeteg téglára. Na jó, akkor ezt én most már be fogom rendelni, mert most már elég volt. Berendelek 100-at, és akkor tudunk építkezni legalább. Jaj, hát ezt meg lehet csinálni, igen, ezzel így lehet vezetni, de ezt inkább hagyjuk, mert ez eléggé gyenge lábakon áll ez a funkció még. Úgyhogy most ezt nem gondolnám. Viszont az, hogy egy új szerszámgyárat építsek, az abszolút működőképes lehet. És jöhet még office, és úgy látom, hogy a téglatermelést azt nem ártana fölpörgetni. Hol van a téglagyárunk? Téglagyár. Itt megint megtelt a cucc. Plusz itt van a clay pit, és itt van a brickwork. Mi a problémád? Hogy megtelt ez is. Akkor viszont adjunk el valamit. Tehát például el is tudunk adni, akkor azt mondom, hogy ezt eladjuk. Nem is rossz pénzért egyébként, mondjuk úgy, hogy 80 maradjon. Ez például működőképes lehet. Vasból még mindig nincsen. Semmi, pillanatok alatt betöltötték a raktárat. Megnézzük, hogy lehet-e valamivel akár a raktárat kibővíteni. Egyelőre nem látok ilyet. Transport Food Resources. Be itt van. Ez megnöveli az egyes gyáripari épületeknek a kapacitását 40%-kal. Age of Empires már van. De lesz szerintem Age of Empires egyébként is, mert hogy megjelenik majd egy új kiegészítője, egy ilyen ókori aténi kiegészítő, azt mindenképpen szeretném. Jó, menjen fölfele a pénz. És úgy tűnik, hogy még mindig itt vannak a kapacitás problémák. Nem, most itt az a probléma, hogy nincsen nekik elég. Ilyen vas. Akkor vasbányát még építünk egyet. Ezt megfordítom. Van Manor Lords, igen. Játszottam vele, az is van egyébként.
majd valahogy megpróbálom jobban struktúrálni ezeket a dolgokat, hogy mindenki mindent megtaláljon. Játszottam még áprilisban Manor Lords-zal, sőt, abról stream is volt. Szerette is a közönség. Az egyébként egy jó játék, csak most se feltétlenül könnyű. Jó, építsünk még egy szerszámgyárat. Mert az idő az mindjárt le fog járni a szerszámgyár építésére. És közben meg kifogyott a gyümi. Sikerült. Ezt nem lehet fölfejleszteni a gyümölcsöst? Nem lehet, nem baj. Kiterjeszkedünk. Merre tudunk mondjuk erre? Ez már azért drágább, majdnem 300 000 pénzecske. Ide mellé. Egy szép nagy gyümölcsfarmot. Így. Becsapatok. Egy is van. Hogyne ismerném, meg is van a Foundation. Az tetszik egyébként, az a játék. De még megvárnám, amíg fejlesztik, hogy... kicsit jobb legyen, de az tetszik. Sok mindent a Manor Lords-osok is attól tanultak, illetve... Van még egy dolog, amit a Foundationből nyúltak le, de az nem a Manor Lords, hanem azt hiszem, hogy pont, hogy talán a City Skylines. Hogyha figyelték, de gyanítom, hogy azért figyelik ezeket a városépítő játékokat. Jó. Bank. A bank az nem fog nekünk kelleni, a kantin az esetleg. A következő pedig... ez már megvan, a Small Village is megvan, igen, ez kell, hogy meglegyen, ez a Big Village. A Dolph Romanticot azt ismerem, de nem sokat játszottam vele. A Small Village, után jöhet a Big Village, és a Big Village-nél tudunk már majd metrót is építeni. De az még nem fog kelleni. Kevés a halacska, újfent, nem baj, ezeket elvileg föl tudjuk fejleszteni? Nem tudjuk fölfejleszteni. Mi a bajod? Kell nekünk még egy Warhouse. Mondjuk így ide. Köszönöm szépen. Tetszik a játék? Itt van. Hát ide már nem tudom. N. Egyszer. Még egyszer. Jó, szerintem egyébként ez egy egészen jó kis game. Még kell fejlődnie, de bíztató, amilyen irányba indult. Lehet, hogy majd ebből több rész is lesz, még meglátom. Na, még kell nekünk 17 darab iroda, hogy meglegyünk. Mert hogy bizonyos épületek nem fognak működni, csak úgy, hogyha megfelelő számú iroda van.
Ide jöhet a nagyobb iroda, ide pedig még a kicsi. És azt mondta, ingyen meg leszünk. Viszont jó, elkezdett bezuhanni a pénzünk. Akkor valakik valamivel nem elégedettek. Az is lehet, hogy az Office sem elégedett. Igen, neki parkoló kell. Az még csak egy dolog, amely parkoló. Ez viszont tök logikátlan egyébként, mert itt lesz a supply-nál, és azon belül pedig itt. Egyszer, és még egyszer pedig le tudnánk tenni valahova ide egy kantint. Linecat Biner of the Spark. És ott mit kell csinálni? Mert erről például még nem hallottam. Jó. Most kéne nekünk még ide liszt. A répát, meg a halat azt be fogják hozni, de a liszt a problémásabb. Most viszont nem fogok berendelni, mert a gatyám is rámegy. Aha, kifogyott a pia. Az egyszer már probléma. A többi az rendben lenne, és kifogyott a pia, és nektek meg nagyobb probléma. Robotokat kell megmenteni, na ez érdekesen hangzik. Kérdés az, hogy miért nincsen pia. Azért, mert talán ebből nem ártana még egy. Nem régen jelent, meg nem hallottam róla, de érdekesen hangzik. Nos, azt mondja, hogy rántsuk helyre a költségvetést, úgy első körben, aminek valószínűleg az alkohol lesz a kulcsa, illetve igen, itt mondja, hogy kell neki kantin, de ehhez viszont liszt kell. Na akkor a liszt. A lisztet azt úgy fogjuk tudni előcsiholni, hogy itt van ugye ez a Ready Meat Producer, de ehhez ő nem tud működni addig, amíg nem kap lisztet. Ilyet egyébként már leraktam valahova, de most meg nem mondom, hogy hova. Igen, ott látszik, hogy egy, tehát az valahol van, csak liszt kéne neki. Akkor ezt egyelőre csak be kell hozni, sajnos. De nem baj, mert mindent is be tudunk hozni. Jó, ez már nekünk nem kell, ez még mehet, ezek még mehetnek. És akkor nézzük a lisztet. 1760, az nem kevés. 50-et behozunk. Október 22-én, az tényleg nem régen volt. Most én erre a Planet Coaster 2-re, meg majd voltam rá pörögve, meg majd lesz a Tavern Masternek, a kocsmaépítő játéknak egy kiegészítője. Nos. Ha hoznak be lisztet, akkor tudnak kész árut gyártani, ilyen kész terméket, és akkor viszont már majd tudunk a kantinba is mit betenni az irodai kantinba. Itt van, és igen, ilyen kantinunk még nincsen, most ezt ide lerakjuk. Hogy mindenki boldog és elégedett legyen, te atya úristen. Most itt mi történt? Jaj. A sok viszonylag a 24,50 €, bár hát most már, hogy a civ is 70, civ 7 70 €. Igen.
Itt ezeket tuti le kell majd bontani, és akkor valahogyan hozzuk egyensúlyba a költségvetést. Ezt átpakolom ide szerintem, mert nagyon szennyező itt a gyárak, ez már akkor egyel könnyebb itt nekik. Itt még nincsen késztermék, de hamarosan, hogyha tudunk gyártani, akkor majd lesz. És valami nagyon nincsen nekik, ami kéne. A kantin az már van az irodáknak. Igen, ez a pia. A pia, mint állandó probléma forrás. Ebből kéne még egy, ebből a desztillálóból. Igen. Steamen. Desztilláló. Itt van. És azt mondja, hogy építsünk mindenképpen házakat. Jó, építsünk házakat. Abból baj nem lehet. Megnézem, hogy azért mennyire vannak ezek kielégítve, bár alapvetően igen, csak még egy ilyen zöldséges farm az nem lenne nekik rossz. Ezt le is rakom, és akkor jöhetnek az emberkék. Részben ez a játék is egyébként ilyen terjeszkedés kényszeres, tehát folyamatosan kell építkezni, terjeszkedni. Igen. Nektek még gondotok van azzal, hogy kell még egy munkás, de az mindjárt meg lesz. Itt az utat azt föl lehet fejleszteni. Egyszer, kétszer. És igen, ahhoz, hogy készterméket tudjatok előállítani, ahhoz kell még több zöldség. Nem baj, zöldséges farmot az viszonylag egyszerűbben meg lehet csinálni. És akkor itt jöhet is a vízbekötés, és ide még leteszek még egy zöldséges farmot. Az már akkor úgy elég kell, hogy legyen. Aha. Nincsen fa palánk. Azért persze, mert elexportáltam. Akkor pörgessük be, most már lassan helyreáll a pénzünk. Egészen jól kezd ez már kinézni. Csak még a pénzt kéne helybre rántani. És igen, ebből az employee-ból kell még nekünk. Közben itt már ez jelezte, hogy neki problémája van azzal, hogy nincsen rendőrség. Csókoltatlak. Igen, ez a minden legyen közel. És azt nem tudom, hogyha ezek megteltek, akkor viszont kell nekünk még egy sawmill. Az mondjuk már egészen biztos, hogy ideje, hogy föl tudjuk dolgozni ezeket, a fapalánkokat, és akkor lesz belőle bőségesen. Most ilyen enyhe veszteséggel toljuk a dolgot, ami akkor azt jelenti, hogy csak pia nincsen. Mondjuk az éppen elég. Istenem, már megint megtelt a raktár. Hihetetlen. Igen. Egy 20 000-es kiadás, mert mi az nekem?
építünk egy raktárat, és akkor be fogják tudni szállítani az árukat. Igen, hogyha pia lesz, akkor már majd boldogabbak lesznek, és nem is csak miattuk lesz ez majd lényeges, hanem az apartmanok miatt. Igen, mert ez 127 pénzt jelenten, igen. Ahogyan töltik fel a pia készletet, már lehet is látni, hogy jön fölfele a pénzünk. Az elégedettség szempontjából ugyanis csak keveset jelent, de a pénz szempontjából meg annyival többet. És itt lehet látni fönt, hogy már ment is lefele a dolog, de szerintem azért, mert túlságosan sok mindent exportálunk, úgyhogy ennek most itt vége, gyerekek. Ezt itt, a fűszert is leveszem 20-ra, meg ezt is leveszem 20-ra, mert a végén a gatyánk is rámegy ezekre a dolgokra. Jó. Ide is kell majd egy warehouse. Ha építek még egy zöldséges farmot, akkor... Vagy hogy hívják ezt? Zöldségtermesztést? Valahogy így, akkor 20 000 pénz üti a markomat, megbeszéltük. Minimális pénzbe kerül, viszont mindjárt le is nyúlhatom érte a 20 000 pénzt, itt is van. Ez most pont jól jött. Amúgy is hiány volt zöldségből. Valami miatt egy idő után ez a zöldség gyümölcs, de még inkább a zöldség. Na ez vicces, hogy már buszok is vannak az úton, pedig még nem is jelöltem ki buszmegállókat. Na de majd most. Ezt egy picit megdíszítem. Padokkal. Egy. Igen, hát ez hello, fönt lesz videó formájában, igen, tehát hogy ez stream, úgyhogy semmi probléma, nem maradtál le semmiről. Szerintem ezt menti is, de egyébként nekem úgy is van beállítva a streamelő szoftver, hogy minden ilyet le is ment. Ezt már megtanultam, mert volt, hogy elszállt a stream, akkor kaptam idegbajt. Meg az összeset. Itt egyébként különböző épületeket is le lehetne rakni, propok formájában. Ajtókat, illetve kerítéseket. Kicsikét próbálkozok vele, hogy hogyan. Itt van például egy ilyen sandbox, akkor ilyen kis cuki kis játszótéri kellék. A trambulint már mutattam. Itt van, amivel lehet majd a fegyencegyzést csinálni, szigorúan félmeztelenül, mint ahogyan szokták, bár Uri-budai környékről ezeket már kitiltják, már mint a félmeztelenkedőket. Tök vicces egyébként. Hogy miért? Tűzcsap. És így tovább. Tehát nagyon sok prop van. Tehát akár még ide egy ilyen szemetes zsákot is letehetünk. És így tovább. Ezt mindenki majd fogja tudni kiválasztani magának. Nézzük meg, hogy ide még lehet-e bármit is építeni. Egyébként az a vicces, hogy lehet. Jó, és akkor azt kéne elérnünk, hogy 3600 alkalmazottunk legyen.
Itt pedig megint valami probléma van. Lassan jutnak ide a birkák. Ezt valahogy föl kéne fejleszteni. Nézzük meg, mit tudunk tenni ez ügy érdekében. 125 ilyen kutatási pontunk van. Ez például jó. Lehetővé teszi a nagyobb farmokat, illetve lehet csökkenteni a farmoknak a költségét is, sőt lehet növelni a farmoknak a hatékonyságát is. Ez is jó, növeljük a tárolókapacitást is, és ezzel el is fogyott a kutatási pontunk, de lehet majd még 20-at szerezni, amennyiben 40 kilométernyi utat építünk, ebből már 39 megvan, úgyhogy igazából akkor ez nem is probléma, sikerült is, és akkor így ezt be tudjuk gyűjteni. Ha 4 ilyen urbánus zónánk van, Urban Zones, gondolom, hogy ez lesz az Urban Zone, akkor pedig lehet további kutatási pontokat szerezni. Most jött el a pillanat, hogy szerintem ezt ide ki fogom pakolni, de mind a kettőt, mert ez itt eléggé szennyező, és akkor ennek a helyére mehetnek ezek az urbánus negyedek, amellyel egyébként valószínűleg már eléggé közel kerülünk a következő szinthez. Ha elérjük a 10 000-et, akkor pedig további 20 ilyen kutatási pontot fogunk kapni. Most hosszú idő után újra pozitívba vagyunk, de a téglatermelés az még mindig nem kielégítő. Hát ezek olyanok, hogy elég lassan jönnek. Közben már üveget, illetve betont is lehet termelni. Elértük a következő szintet. Ez pedig már a Big Village. Új régiót lehet kioldani, templom, gabonafarm, ami azért nagyon fontos, mert akkor most már a lisztet is magunk fogjuk tudni megtermelni. 8 sávos út, nagyobb raktár, illetve ez a Planning Office, ami ez a tervező iroda, ez növelni fogja minden egyes gyárépületnek a hatékonyságát, igen, a termelékenységet, valamint a 6 sávos út is. Megnézzük, hogy lehet-e valamelyiket 6 sávossá bővíteni, de nem lehet, mert hogy ahhoz már szélesebb út kéne. Jó. Közben egy enyhe profitot már el is tudtunk érni. Itt nem szállítják be neked a fát, irgum-burgum. Pedig elvileg fa az van. Most kéne, hogy legyen. Tudok-e valahova fát ültetni? Itt mutatja egyébként, hogy mit lehet vele csinálni. Szerintem ez lesz a faültetés, kicsit följebb vesszük. Vagy legalábbis itt valamit csinálunk, de ebből majd szerintem csak később lesz. Bármi is. Nos. Akkor változatlanul munkáskézre van szükség, viszont most már a játék azt preferálja, hogy inkább ilyen alkalmazottak legyenek, viszont itt már a következő szinten ilyeneket is lehet majd, mint elektromos motor, illetve az elektromos bicikli készítő, illetve a nagyobb városháza. Lehet, hogy le kéne raknunk egy városházát is, most már azért illene talán, az Administration-nél. Mondjuk így ide a templom mellé, de lehet leszek olyan gonosz, hogy a templomot egy kicsit arrébb rakom. Mondjuk ide.
És akkor ide szépen lerakjuk a mi városházánkat. City Hall Weston. Nem Westonnak hívnak minket, hanem New Hillnek. Ezzel mit sikerült elérni? Valamit pedig sikerült, nem, ez már a múlté. Új épületek elérhetőek, jó, ezt már tudjuk. Itt van a mi városházánk. Ezáltal hozzáférünk a városi költségvetéshez, és lehet látni, hogy miből van a legnagyobb bevételünk, és hát azt is lehet látni, hogy bizony a legnagyobb kiadásunk pedig az élelmiszer termelésből van, és a következő fokozatnál pedig lehet majd különböző törvényeket beiktatni, támogatásokat, a kereskedelem az meg már ismerős. Ha bankot építünk, akkor kölcsönt is lehet felvenni, de ezt szeretném elkerülni. Jó, szerintem a következő szintig játsszuk, és akkor az ma annyi lesz, és utána szerintem következő héten vagy utána folytatni fogjuk majd. Most már próbálok azért a YouTube-on is ilyen sorozatokat csinálni. De azt kell, hogy mondjam, hogy ez már egészen pöpecül néz ki. Ez a kis város, csak még bevételt kéne szerezni. Na, illetve ezt a téglatermelést ezt rendbe kéne rakni, gyerekek, hát ez nem igaz. Nem is beszélve a szerszám termelésről, de ugye most ez is azért akadt meg, mert hogy a raktárral van a probléma. Most viszont már lehet nagy raktárat építeni, ami baromi drága. Viszont akkor így meg fog indulni a termelés. Tuti, fogadjunk, hogy itt is ez a gond. Elkezdték ezt gyártani. És sikerült. Nem tudom, hogy mit gyártottunk, de 15 darab pontot sikerült. Kutatási pontot ezzel elérni. 2000 elektromosság kell neki. Akkor az elektromosságból is hiány van. Jaj, de nagyon örülök. Nézzük, mit lehet. Ezt még nem. Hogyha téglát tudnátok gyártani, az über jó lenne. Itt pedig ezt leraktam, és mégsem rakjátok be. Azt úgy, hogy... De van egy olyan érzésem, hogy egy kicsit túl terjeszkedtünk, és most már inkább az a probléma, hogy hólerünk nincsen. És azok nem tudják elszállítani, és ez lesz igazából a gond, nem is a raktár. Jó, akkor ezt itt lebombázom, mert ennek nincsen semmi jelentősége, 40 000 vissza is kapok belőle, és akkor jöhet ide egy hauler. Igen, ezt valóban elfelejtettem, hogy annyi üzemünk van egyszerűen, hogy már nem tudják ezeket elszállítani rendesen, és akkor ezt így, jó? Ide pedig akkor a biztonság kedvéért még egy ilyen gyümölcsös farmot is be fogok építeni, de mondjuk itt most azt mondja, hogy túl kevés a hely. Viszont már majd lehet, hogyha lesz elegendő téglánk, illetve vas tömbünk, akkor lehet majd már gabonafarmot is építeni. Jó, elkezdték a haulerök ezt behordani, ezek ilyen hordárként funkcionálnak, és ez tényleg fontos lenne,
hogy meginduljon újra a termelés, illetve majd ezt föl is fogjuk fejleszteni. Aha, most már itt kipucolták ezeket, most jön majd ez. Csak egyébként az a bajság, hogy ez itt messze van, úgyhogy ha ezt ide áthelyezzük, akkor mindjárt sokkal egyszerűbb lesz az életük. Itt meg a másik szerszámgyár, szerintem ezt is bátran át lehet ide helyezni. Ez egyébként kvázi költségmentesen megy, és lehet, hogy elég lesz nekünk egy szerszámgyár, és akkor a másikat azt így. Hát mondjuk alig kapunk vissza belőle, de azért valamit mégiscsak. Nem kell nekünk két szerszámgyár, csak feleslegesen nyomja föl a költségeket. Jó. És akkor egy részről, akkor a Craftsman az lesz az egyszerűbb része, mert a Craftsmanhez ahhoz nem kell más, csak ez az insulation, meg maga a palánk. Így is van. Ezzel elég gyorsan el fogjuk tudni érni a 6000 Craftsman-et. Végre pozitívba pénz az energia. Viszont azt mondja, hogy most már kelleni fog, akkor elektromosság is. Pedig itt van egy ekkora baromi nagy naperőmű. Nem baj, akkor majd mindjárt szélerőműveket még ide egyébként talán le is lehetne rakni. Ja, ezt, hogyha itt kiszedem, kibombázom, akkor elvileg, ha két ilyen kis szélturbinát lerakok, akkor mindjárt jó is lesz ez a történet. Igen, most megjelenik, hogy szeretné, hogyha a pylónokat is beépítsük. Ez a rész egyébként elég nyomorékul van megoldva a játéknak, de ezt talán már mondtam. Most viszont ki fogok tolni veled, erre már rájöttem, mert ide berakom a substation-t. És elvileg így ez csatlakozni fog. Aztán majd meglátjuk, hogy gyakorlat mit mutat. Most egyelőre annak örülök, hogy pénzünk viszont most már kezd följönni. Ezt a részét, ezt nagyon héttelem ennek a játéknak, ez tényleg kiállt egy fejlesztésért. Mert nem lehet normálisan bekötni, tehát ez a baj. Na jó, akkor máshogyan gondolkozunk róla, akkor toll a te füledbe, akkor lerakok egy ilyet. És ezt azt hiszem talán már nem kell bekötni. Igen, mert nincs is itt se bekötve. Jó. De még mindig kell neked a substation, ne szivassál. Oh my godness. Jó. Local Haulage Company. Ez átköltözik ide, nagyon jó lesz neked itt is. Egyszer, és akkor most jöhet egy substation. Most ez elvileg a közelben van. A másiknál meg tuti nem kért. Na most. Akarod az igazságot, kicsikém? Előbb-utóbb fogja akarni. Higgyünk benne, csak hinni kell benne. Jó, menjünk inkább a feladatunkra rá. Jó, craftsmanek már megvannak, employeesok jöhetnek. Ezek a medium residentálok. Addig tudunk építkezni, amíg ki nem fogy a nyersanyag, de utána újra termelődik. Itt van a közelben, madárkám.
Hát jó. Akkor megint jön egy másik megoldás, szerencsére visszakapjuk a pénzünket, meg abból most már amúgy is egyre több van. Lehet, hogy választok akkor egy másik erőművet. Szennyezzük agyon a levegőt. Az a baj, hogy ez rohadt szennyező, tehát ezt inkább nem csinálnám. Próbálkozzunk meg ezzel a közepes szélturbinával, mondjuk 2 ilyennel, és akkor most hát ha sikerülni fog. Ó, na ez kelleni fog. Azt fogjuk most csinálni, hogy 430 000 pénzt fogunk kapni, hogyha a 164 szerszámot sikerül oda vinni hozzá. Nézzük, mennyibe kerül a szerszám, mert lehet, hogy meg lehet oldani ezt okosba. 464 000, igen. Meg lehet oldani ezt okosba, mert én ezt berendelem szépen. Most ez meg fog érkezni, sőt nem is kell, hogy annyi érkezzen. Le fogja vonni nekem a pénzt, de amennyire értékesítem, az meg sokkal több lesz. Na, hát nem véletlenül vagyok közgazdász tanár, próbálgatok azért csencselni, legalább így játékon belül. Jó. Igen, végig megy ez a csík, és akkor elvileg meg fogjuk kapni. Mindjárt. A szükséges szerszám mennyiséget. Pontosabban ez lassan töltődik, de előbb-utóbb föl fog töltődni annyira, hogy ebből tudjunk pénzt csinálni. 98, 113, és mindjárt meg leszünk ezzel is. Neked itt mi a problémád? Ja, megtelt táblát ki kellett tenni. Nem baj, kapsz még egy haulert, és akkor rendesen fog a dolog működni. Igen, valami miatt ezt transportba tették, amúgy részben logikus, de részben meg nem. Aztán mindjárt építünk majd buszokat is. 153, és mindjárt meg leszünk. És akkor meg is vagyunk, és tessék, itt a nagy üzlet. Kaptunk érte 430 000-et, most viszont már nem fog kelleni ennyi, hanem beállítjuk erre a kellemes 20-ra. Mert egyébként amúgy termelünk szerszámot is. No. És hát egy enyhe veszteséget realizáltunk, de annak már vége is. Terjeszkedjünk tovább. Jöjjenek a medium rezidentálok. Ide pedig neked már rendőrség kéne. Rendőrség, még egyelőre csak a picit tudjuk, amint lesz elegendő tégla, most már van. Jó, akkor ez viszont egy nagy tanulság volt az eddigiekből, hogy ez a hauler, ez nagyon-nagyon kell. Tehát ezt gyakorlatilag minden harmadik, negyedik üzemhez érdemes oda tenni ezeket a szállító autókat, szállító járműveket, tulajdonképpen ezek a logisztikai központok, ami által ugye el tudják szállítani A pontból B-be a dolgokat, még egyébként ide is kell, mert különben ugye az a probléma, hogy megtellik, tehát két probléma lehet, vagy nincsen elég nyersanyag, mint például most, vagy megtelik. Ugye itt mind a kettőt lehet látni, itt ez megtelt, nincsen elég hauler, ami elszállítsa, ennek következtében itt nincsen elég nyersanyag, és ezért akadozik az egész termelési lánc. Hoppá! És ezt hívják úgy, hogy szopóroller. De nem baj, most még kettőt lerakok, és akkor az már elég lesz majd. Ide pedig tűzoltóság kell nekik még.
Azt hiszem, hogy automatikusan rá szokott menteni, de azért a biztonság kedvéért New Hire rámentek. Úgy is van. És öles léptekkel a következő szint felé. Még 1300 ilyen medium residentál lakó kell ahhoz, hogy ez összejöjjön. Akik újonnan jöttek, azoknak megint mutatok egy kis dekorálást. Például lehet ez itt különböző kövekkel is. De van ilyen is. De ezek inkább industrialak. Kis tulipánka. Ez víztorony. Érdemes egyébként mindegyiket megnézni, meg felfedezni, így tudjátok kiválasztani őket egyenként. Ezeket húzni még azt hiszem, hogy nem lehet. Bár hogyha ezt így lerakom, akkor csak így egymás mellé. De szerintem előbb-utóbb majd lehet ezeket húzni is. Lámpák. Majd kitalálom azt is, hogyan lehet forgatni. Annyira nem szoktam dekorálni, mert ez alapvetően nem erről szól ez a játék, de ettől függetlenül szerintem egészen jól működik ez a része, és rengeteg prop van. Ténylegesen. Például ilyen kis utcai telefonfülke. És szerintem úgy lehet egyébként, igen, így, hogyha megnyomjátok hosszan, és akkor így lehet forgatni a dolgot. Kosár. Ezt mondjuk annyira nem kell forgatni. Mit tudok én még, ami olyan, hogy érdekes. Igen, különböző. Gyakorlatilag mindent beleraktak, ami úgy gondoltak, hogy propként belerakható, még akár egy ilyen épületet is le lehet rakni. Hogyha akarjuk, mint propot. Na, még megcsinálom ezt normálisan, hogy legyenek itt padok. Most úgyis jól állunk, mindjárt 1 milliánál vagyunk, ami azt jelenti, hogy majd újabb pénzeket fogunk ezáltal leakasztani, kis pingpongasztal. Ezt itt meg tudjuk forgatni, igen, megforgató, és utána újra le kell tenni. Hát nem tökéletes, de legalább mégiscsak valami. És egy esernyő, jó. Így egyébként alkottam már szebbet is. Azt megmutató, igen, ez szebben sikerült. Jó. Oké, és mi a feladat? 113 bútort, hogyha sikerül leszállítanunk, akkor megkapjuk a fejlesztett szerszámgyárat. Az nem lenne rossz egyébként. Itt látható, hogy miből mennyink van, hát bútorból éppen csak 19-ünk van. Gyapjúból van sok, illetve ezekből az insulation materialokból. Abból jócombosan föl vagyunk töltve, meg iron ore-ból is, viszont hogyha meg ironból nem, akkor az azt jelenti, hogy még egy feldolgozó az elférne. A feldolgozó az pedig itt található. Igen, mert ez a szerszámhoz is kell, meg mindenhez is kell. Gyere mondjuk ide. Ezt nem így akartam, hanem duplikálni. Nem baj. Mindjárt megoldjuk. A duplikáló eszköz az még nincsen. De majd előbb-utóbb az is lesz. Igen, ez az Iron Smelter. Illetve akkor szerintem még jöhet még a faszenes is.
Ez így már jó. Induljunk meg a következő szintre. Tartunk. Nagyon gyorsan fogunk most már fejlődni. Remélhetőleg. Sikerült. Ó, értem. Tehát, hogyha 1 milliót odaadok, akkor 100 kutatási pontot fogok kapni. Hát nem fogok odaadni 1 milliót, mert az azért nagyon komolyan fenyegetné most a költségvetésemet. Most egy kicsit élvezem, hogy végre nem mentünk csődbe. Ezek különböző kutatási lehetőségek. Ez például teljesen jó, hogy 5 darab extra teherautót kap mindegyik ilyen szállító, hauler. Ezek majd a buszoknak lesznek jók, illetve ez, hogy megnöveljük a kereskedelmi kapacitást. És ha mindebből 2-t ki tudunk oldani, csak most nincsen elég research pointunk, akkor lehet erről beszélni. Jó, ha sikerül elérni a 2 milliót, akkor hajlandó vagyok 1 milliót áldozni a történetre, de addig nem. Mondom, van egy-két bosszantó dolog a játékban, többek között például ez az elektromos áram történet is, de alapvetően szerintem simán jól eljátszható, és méltatlanul alulértékelt, már csak abból a szempontból is, hogy hány gameplay van róla, mert egyébként meg nagyon kevés, és hát azért úgy látjátok, hogy szerintem egészen pöpecül néz ki maga ez az épület sokféleség, és közben egyébként már a fejlesztés folyamán 2021-es a játék még egy ráncfelvarrást is kapott. Jó, ezt itt én kibővíteném mindenképpen. Ez egy kattintás. Illetve akár meg is lehet változtatni az útnak a jellegét, de leginkább csak az irányát egyelőre. Igen, most már eleve építhetünk nagyobb utat. Szerintem az lesz, hogy megpróbálok ide kezdetnek egy ilyen jó 6-sávos utat, aztán majd ezt valahogyan folytatni fogjuk. Itt ezt el is lehet ám kanyarintani. Most ezt meg is fogjuk tenni. Ne építkezzünk annyira szögletesen. Így. Ez vitte a pénzt, de szerencsére most van bőven. Jó, jöhetnek ezek. Megnézzük, hogy kicsiny szívük minden vágya teljesül, de sok minden nem egyébként. Többek között a kórház sem, ami most már nagyon időszerű lenne. Itt egyelőre van egy kicsi klinika, és amint meg lesz a 40 tégla, akkor már lehet majd kórházat is építeni. Amúgy, aki most kapcsolódik be, annak elmondom, hogy ez a csatorna városépítő stratégiai, illetve gazdasági szimulációs játékokkal foglalkozik. Jelen pillanatban már közel 250 tartalom van fenn, és köszönöm szépen, hogyha egy feliratkozással ti is segítitek a csatorna munkáját. Most éppen kicsit nagyot ment a dolog, mert ezen a héten 6 tartalmat is sikerült legyártani, remélhetőleg mindegyik vállalható és minőségi, és holnap is még számíthattok egy tartalomra, közben legyen ez az egyenes, mert különben nem fogjuk tudni megépíteni, méghozzá a Twitchen volt egy ilyen játék, csak ugye a Twitchen ugye eltűnnek egy idő után a
játékok, de a Twitch-en volt egy ilyen játék, hogy Surviving the Abyss, aki szereti az ilyen frostpunkos jellegű, nagyon sötét játékokat, ez már nem stream lesz, hanem felvételről fog menni, annak figyelmébe ajánlom ezt szeretettel. És akkor elértük ezzel a Small City kategóriát, ami által nagyon sok új dolgot fogunk tudni kioldani. Szerintem most játszunk 2 óra 10 perce, úgyhogy én ezzel akkor megköszönöm a szíves figyelmeteket. Jövő szombaton szerintem akkor folytatjuk a High Rise City-vel, és akkor meglátjuk, hogy mit tudunk majd ebből még kihozni. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, köszönöm, hogyha egy feliratkozással támogatjátok a csatorna munkáját, és figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert a jövőben is izgalmas új tartalmakkal és új játékokkal fogok jönni. Sziasztok!